Sziasztok, én Kovács Gábor vagyok a Tao Control Kft-től, és a mai adásban a StoneRics taográfok be- és kirakodás rögzítését fogjuk megnézni. Hogyha nem tudod, hogy hogyan kell, akkor gyere, tarts velem, és megmutatom. Mielőtt belekezdünk, előtte kérlek, hogy iratkozz fel a csatornára és nyomd be a kis csengőt, hogy ne maradj le a tartalmaimról, amennyiben érdekesnek találod őket, de még egy dolgot el szerettem volna mondani, mielőtt a konkrét mai témába belekezdünk. Az előző adásban szó volt arról, akkor kell kártyát cseréltetned, hogyha nem képes a kártya rögzíteni a ki- és berakodást, illetve az automata határátlépés rögzítést. Elmondtam akkor is, de a visszhangok alapján nem értettétek, vagy nem jól magyaráztam el, hogy hogyan kell ezt csinálni, hogy nem kötelező kicseréltetni a kártyát, csak javasolt. Hiszen jogszabály erre nem kötelez téged, hogy te kártyát cseréltess. Itt csak annyi történik, hogy egyszerűen nem kerülnek rá ezek az adatok, amikről beszéltem. Most, hogyha az ellenőr tudja a dolgát és mindennel képbe van, akkor elvileg nem bírságolhat meg érte. Egy külföldi ország ellenőrével elég nehéz elvitatkozni arról, hogy most mi szabályos és mi nem, illetve hogy neked most kell, hogy a kártyádon rajta legyen ez az adat, vagy nem. Tehát összegezve, kártyát cseréltetni nem kötelező. Ha ki szeretnéd kerülni a problémákat ezzel a témával kapcsolatban, akkor érdemes meglépni a kártyacserét, és biztos lehetsz benne, hogy rákerül a kártyádra a ki- és berakodás rögzítése, illetve az automata határátlépés rögzítés. Térjünk rá a mai témánkra, a StoneRics taográf be- és kirakodás rögzítésére. Mit is kell ilyenkor tennünk? Ugye nyilván gyújtáson vagyunk, és meg kell nyomjuk az OK gombot, amikor is a nyomtatás menüpont fog megjelenni. Ha egyet lefele nyomunk a lefele nyíllal, akkor ki fogja írni, hogy helyek. Itt nyomunk egy OK gombot, amikor is azt fogjuk látni, hogy szabályozatlan. Ha nyomunk egyet lefele, akkor az indulási helyet fogjuk látni, ha még egyet nyomunk lefele, akkor az érkezési helyet fogjuk látni, és hogyha még egyet nyomunk lefele, akkor elérkezünk a berak-kirak felirathoz, ahol kell nyomnunk egy OK gombot. Itt egy meglepő piktogram cunami fog minket fogadni, balról jobbra sorban a következők. Egy X, egy felfele nyíl, egy lefele nyíl, és egy fel- és lefele mutató nyíl. Hogyan kell berögzíteni azt, amit te szeretnél? Meg melyik mit is jelent? Nyilván az X-el ki tudsz lépni ebből a menüből, akkor nem rögzül be semmi. Ha a felfele nyilat nyomod meg, akkor a berakodást rögzíted, ha a lefele nyilat nyomod meg, akkor a kirakodást rögzíted, ha a fel- és lefele nyilat nyomod meg, akkor a be- és kirakodás rögzíted. Magyarul egy olyan felrakón vagy, ahol előtte lepakoltál és rögtön vissza is raktál. Na de mit is kell megnyomni ahhoz, hogy ezek rögzüljenek? Hogyha megnézzük a piktogramokat, mindig az alattuk lévő gombot. Tehát az X alatt az X gombot, a felrakó alatt a felfele mutató gombot, a lerakó alatt a lefele mutató gombot, és a fel- és lerakó berögzítéséhez pedig az OK gombot kell megnyomjad. Ilyen egyszerű. Azt az előző műsorban már elmondtam, hogy mikor kell megtenni ezeket a rögzítéseket, de azért felesleges óvatosságból most is elmondom nektek, hogy biztos, hogy ne maradjatok le róla. A rakodás rögzítést úgy kell elvégezni, hogy akkor kell megtenni, amikor már biztos, hogy befejeződik a fel- vagy a lerakodás, vagy a fel- és lerakodás. Ez nyilván csak akkor történhet meg, hogyha felrakó esetén már az árut felpakolták, lerakó esetén már az árut lepakolták, illetve nyilván a fel- és lerakodás esetén megtörtént a lerakodás, és megtörtént a visszarakodás is, ekkor kell berögzíteni a megfelelő piktogramot, a megfelelő jelet. Miért probléma az, hogyha ezt hamarabb teszed meg? Ez csak abban az esetben tud probléma lenni, odaérsz a lerakóra, és beütöd a lerakodást, majd le akarod szedetni az árut, és azt mondják neked, hogy nem veszik át, azért mert sérült, vagy bármilyen más oknál fogva, és vissza kell vigyed, vagy tovább kell vigyed. Itt a probléma az lesz, hogy te már rögzítetted a kirakodást, tehát elvileg megtörtént az áru lepakolása, a valóságban pedig mégsem. Úgyhogy ez nem lesz pariban a fuvarokmányaiddal, és ez
hibás tahográf használathoz fog vezetni, amiért bírságot lehet kapni. Tehát azt mondom, hogy mindig akkor tegyük meg a rögzítését a rakodásnak, amikor megtörtént a valós rakodás. Remélem, hogy hasznos volt ez a tartalom, hogyha ez így van, akkor megint buzdítlak arra, hogy iratkozz fel a csatornára, ha tetszett ez a tartalom, akkor nyomj egy lájkot rá, és ne felejtsd el benyomni a harangot, hogy értesítést kapjál a következő adásokról. Találkozunk a következő adásban, sziasztok!